felpimpelt Morgan, vagy mi ez? Na jó van, fiúk, aztán ezeket próbálni meg egyet leelőzni még az előtt. És kezdődik, bazd, kezdődik a twisty igazából. Szerintem arra fele óvatosan fogok menni, a fasz tudja, hogy mi van az úton. Na, már csak egy van. Hogy uram, bazd meg, elkúrtad az első két kanyarom, te geci! Nem akarok megint olyan előzést csinálni, amikor az S-ből, hogy beszarjak. Azért szokatlan, bassz meg! Faszom, és lágya felfüggesztés is azért, na, meg kell mondjam. Jó, ezért hajózunk, nincs baj. Jó, semmi szemből. ABS!
Geci! Ó, faszom! Az a baj ebben, bazd meg, hogy lágy az eleje. És ha szigorúan néz be a kanyarba, elméretezed, akkor, és ráfékezel kanyar közben, süllyed el az óra, bazd meg. Egyszer csak érzed, hogy a fasz, nincsen mitől kormányozni. Picsába, bazd meg. Geci, na, nyomjunk még egy kört, akkor eddig már gumik is be vannak melegedve. Ha már nem tudom, hogyha van pucán, ennél jobban nyomni, bazd meg. Fasz tudja. Valahol fog szembe jönni a kurva traktor, már látom, belemenjek, bazd meg. Hát az a hang, bazd meg! Hát a szíve! Jaj, geci! Amúgy tudom, miért nem karcoltam még oda alá, hát nincs még 50 kiló, az meg hátul, vágod? Kifogyott az üzemanyag, menjön be, buzi! Ó, kő volt, bogár, hogy milyen fasz volt ez? Jobb is, ha letész a faszomba. Na indulok, milyen csúfautó jársz, bazd meg. Hoppá! Kicsi csillag, veszik fel a pöcsöket az iskolából szerintem. Gödör. Jó nagy, bazd meg. Kell kicsit elég, geci, beizzadta. Ezt ide parkolnak a szakermámok, bazd meg. Azért nem lehet járni. Faszom, egyétek meg. Nem tudom, hogy van köztük olyan is, amelyiknek odaadnám. Szeretem, mikor visszaereszted a... Nem tudom, hogy hallatszik mikrofonban, de úgy évezem. Nem jön semmi, ez egy megvan. Meg fogsz állni? Meg fogsz állni? Meg fog állni. Hát te hülye vagy? Jaj, nagy megbódulázta, bazd meg. Na jól van, faszom, ezek most a drága, jó két kanyart itt el is kúrják. Azt hiszem itt jön az este, meg a múltkor előztem. Jobban játszom el újra azt a szart. Jó, ez nem az, várja, ez itt jön egy egyenes után meg.
meg van állva, bazd meg! Esküszöm, bazd meg, az ABS, tudod mi, nem is az, hogy milyen jó, hogy megfog, megbeszél, hanem inkább az, hogy amikor bekapcsol, akkor tudod, hogy szitu van, bazd meg. Azt nem nyomod tovább a gecibe, hanem gondolkozod. Esküszöm. Leszarom, hogy mit csinál. Mert tiszta reflexből egyből engedem el. Na jó, ezért suli idő van, úgyhogy nem csinál. Gondolkoztam, hogy csináljak egy második kört, de geci forgalom van, ezt a tiszta potyára itten taknyolok, majd valakivel szemben megyek, és akkor annak sem nem sok értelme.